van egy törekvés a fentiek részéről az, hogy ezen a bolygón aranykor legyen. Az aranykor azt jelenti, hogy egy elnyomásmentes korszak, tehát ahol nincsenek elnyomók. Van a lentiektől egy törekvés, jó? Elmondom a törekvést, mi lenne a lentiek törekvése, jó? Na most, a lentiek számára egy olyan társadalom lenne ideális, ahol az ember teljesen szolgaként, fejet hajtva tudna működni, jó? Na most, de mondom tovább, ehhez az kell, hogy ne legyenek férfiak. Drága férfiak, gondoljátok végig, egy olyan jövőbéli társadalmat akarnak a lentiek, ahol nincs szükség a férfiakra. Miért nincs szükség a férfiakra? Nagyon egyszerű. Mert ahhoz, hogy egy nő szüljön, ahhoz nem kell férfi. Ahhoz bőven elég, hogyha egy pár kiválasztott férfit megfejnek, és utána fogják és megtermékenyítik a nőket. Világos ez? 1, 2, miért nincs szükség férfiakra? Mert a férfiak harcosak, a férfiak lázadozók, a férfiak ellenállók, a nők ezt mind nem csinálják. A férfiak kevésbé érzelmesek, mint a nők, a nőket az érzelmeik által sokkal könnyebb manipulálni, mint a férfiakat. Tehát a lentiek szerint a jövőben semmi szükség nincs a férfiakra, mert már nincs olyan fizikai meló, amit ne tudnának megcsinálni a nők a gépek segítségével. Tehát, hogyha te esetleg ilyen korszakot szeretnél, ahol nincsenek férfiak, semmi gond, gonoszkodjál, nyomd el az embereket, érted? És kapunk majd egy ilyen társadalmat. Világos ez? És gondold végig logikusan, ha rabszolgákra van szükség, akik csak annyit csinálnak, hogy dolgoznak, minek a férfi? A mai technikai világban minek a férfi? A nők ugyanúgy meg tudnak mindent csinálni, és nincs szükség fizikai munkára, mert a gépek elvégzik a fizikai munkát. Oké? És ha megnézed, elindult a világ e felé. És akkor ugye talált ki, hogy lehet sterilizálni a férfiakat. Nagyon egyszerűen. Most már csinálhatják. Oké? Oké? A nők meg arra jók, hogy mai technikai eszközzel azt is meg tudják csinálni, hogyha mesterséges megtermékenyítés van, hogy férfi sejt tehát ne foganjon, érted? Csak női, tehát női ivarsejt, tehát már meg tudják csinálni, tehát magyarul, hogy csak női utódok szülessenek, már simán meg tudják csinálni. Tehát aki például, hallottam olyan férfiak, nőktől még nem hallottam ilyet, férfiak mondták, hogy ők azért szeretik a földi létet, meg azért akarnak majd visszajönni a következő életükben férfiként a szex miatt. Na akkor ugye mondanám, hogy milyen kilátásai vannak a szexnek. Oké? Meg annak, hogy te férfiként jöjj vissza. Tehát, hogyha a lentiek akarata érvényesül, belátható időn belül egy ilyen világot akarnak létrehozni, és erre elkezdték megteremteni a feltételeket. Oké? Ha ezt te nem látod, hogy elkezdték megteremteni a feltételeket, akkor te vak vagy. Oké? A fentiek hiszen nem ezt akarják. A
fentiek azt akarják, hogy legyen egy elnyomásmentes társadalom, ahol nincsenek elnyomók. Ennek megvannak a feltételei, hogy lehet ezt megcsinálni. Én ezt pontosan tudom, szerintem a bolygón ezzel kapcsolatban én még nem hallottam, hogy valakinek több információ lett volna, hogy mi lenne akkor, hogyha aranykor lenne. Jó, tehát el lehet dönteni, ha nem tanulsz, semmi gond, támogatod a lentiek akaratát. Nem vicc, komoly, gondold végig. Minél tudatlanabb vagy, a lentieknek annál jobb. És akkor szépen észre se veszed, hogy hova fajul a világ, és egyszer csak azt látod majd, hogy hoppá, alig vannak férfiak. Sőt, egy idő után, hoppá, már nincsenek is. Oké? Tehát én úgy gondolom, hogy az emberiség számára nincs két út, csak egy. A 2035-től létrejött aranykorba jutás, nincs más. Tehát nem támogathatsz egy olyan fajta működést, ami arra megy ki, hogy egy női világ létrejöjjön, érted? Ahol nincsenek férfiak, illetve van egy pár férfi a bolygón, többek közt a éppen aktuális hatalomban lévők. Férfiak, ez annyi, érted?